Kedves nézőink, van egy olyan, nem is tudom, hogy fogalmazzam, milyen páros, zenés, tornás páros, egészségmegőrző páros, élményt adó páros itt a megyében, amely párját ritkítja, de egyébként ez országosan is igaz. Hogyha azt mondom, hogy Ilcsi és DJ Szatmári ül velünk szemben, akkor a whitefülűek pontosan tudják, hogy kire gondolok. Van nekik igazi nevük is egyébként, de szerintem ez a művész nevet használjátok, ugye? Jellemzően. Szeretettel köszöntünk benneteket, Ilcsit és DJ Szatmárit, akiknek már sokatszor az idén, de ez lesz az utolsó parti ebben az esztendőben. December 11-én szerdán lesz egy miük is? Egy step aerobic maraton óra, illetve hát így van. Igen, kettő, egy 4-től, egy pedig? Egy pedig fél 6-tól másfél step aerobic maraton órákat fogunk tartani, az évben az utolsó alkalommal, így párosan. Ugye már voltál vendég, de azért tegyük egy picit helyre, ez mi az a step aerobic? A step aerobic az aerobiknak egy olyan válfaja, amikor egy speciális step lépcsőt használunk az aerobik órákon, és ezáltal az intenzitás, koreográfia építés egy teljesen más módon történik, mint egy hagyományos aerobik órán. De ez az óra még más miatt is rendhagyó. Így van, ez már most harmadik éve alakult ez a párosításunk, ahol az István, mint DJ szerepel az én óráimon, és nagyon-nagyon nagy sikerünk van ezzel a párosítással kapcsolatban, ugyanis ő élőben mixeli nekem a zenét az órán a koreográfia építés alá. Egy sztorit árulj el, hogy történt ez? Elmentél egy diszkóban, ő volt a DJ, és azt mondta, hogy ez annyira jó, hogy erre lehetne step aerobikozni? Hát nyilván nekünk a barátságunk azért nagyon-nagyon régmúltra nyúlik vissza. Így van. És láttunk több olyan rendezvényt, országos rendezvényeken, aerobik konferenciákon, ahol az aerobik oktatók már nyilván ezzel tudnak egy kis újdonságot bevinni az óráikra, vagy élőben egy DJ-t fölvisznek a színpadra. Itt most mondhatnék nagyobb fitness oktató neveket, Sobert Norbéktól kezdődően, és akkor találtuk ki, hogy próbáljuk ezt megcsinálni mi itt kicsiben, Szabolcs megyében, illetve Nyíregyházán. Ne tegyük a jelzőt hozzá. És akkora sikerünk volt, hogy ilyen 2 nap alatt, vagy 1 nap alatt ilyen teltházas órát produkáltunk, és azután el kell mondjam, hogy minden óránk teltházas. Kicsit beszéljetek már a munkafolyamatról, hiszen ez nem olyan, hogy Ilcsi betesz egy CD-t, és akkor ott aerobikoztok rá. Ez gondolom másfajta munkatempót, vagy munkamorált is igényel. Ez a varázsa szerintem, hogyha van egy lemez, azt már ők már 20-szor hallották az órákon, és akkor lemegyek én, amilyen a mai nap, mondjuk milyen a hangulat a lányoknak, milyen az időjárás, ahhoz képest egy bulit kell csinálni. Kell figyelni azt, hogy mennyire kezdenek fáradni, van egy finálé benne, és azon kívül az aktuális slágereket bele kell mixelni egy mixbe, ami mondjuk másfél óra hossza. Az a különlegessége, hogy a bulikba általában, ha én szakmázunk, akkor a dalok ilyen 130 BPM mennek, ez egy ilyen átlagos tempó. Ők óriási hajtással a 140 BPM-mel minden dal fel kell húzni a tempóra, és nagyon kell figyelni, mert hogyha kiesés van, akkor ők el is ronthatják magát a lépéseket. És akkor te spontán koreografálod meg a lépéseket? Így van, tehát nyilván a koreográfia összeáll a fejemben, attól függően, hogy alap step aerobik órát tartok, vagy haladó step aerobik órát, viszont annyiban módosulhat, hogy nyilván az ő zenei stílusához kell igazodnom, illetve a zenei üteméhez. Ugyanis ha nincs megvágva ugye teljes mértékben, akkor a lépések egy picit csúszhatnak, vagy kieshetünk, és akkor nekem azt ott korrigálnom kell konkrétan abban a pillanatban. Igazából ki igazodik kihez? Te az adott zenéhez, vagy te figyeled a ritmust, a fáradtságot? Hát szerintem mind a ketten, de inkább ők jobban, mert ez egy olyan dolog, hogy abban a másodpercben, ha nem kapom el azt a ritmust, amit ők diktálnak, akkor ott egy nagyon minimális kis csúszás lehet, de nem jellemző, de próbálom korrigálni, de szerintem ők jobban figyelnek rá, mint én őkájuk. Illetve hát, mint férfiként nyilván én is figyelek előre, mert 40 vagy 50 szuper hölgy van előttem, úgyhogy ez nehéz dolgozni. És úgy dolgozom, mint egy rendes, talán még így hívják diszkó, de biztos diszkóban, igen, hogy közben beszélsz is? Nem. Itt csak a ritmusra kell koncentrálni, illetve arra, hogy most éppen milyen zenét játszok. Más kell, mint egy diszkóban, és az is benne a varázs, hogy nem az a hagyományos diszkóműsor, az agyonjátszó slágerek, hanem egy ilyen vágtázó, pörgő, erős műsort kell hozni, és mindig más zene kell, mindig más órára más meg kell újulnom nekem is. Szerintem ti is újultok mindig új koreográfiákkal. Így van. Illetve... Kipróbáltad már, hogy milyen lehet a lányoknak? Nem akarom kipróbálni, mert még ki akarom, nem vicceltem. Nem, most én azért mondtam ezt, mert elkezdtem most én is elég rendesen így kondizgatni. Hát nem látszik persze rajtam, de az első órákon már túl vagyok, és ez kell egy állóképesség, mert aki ezt láttam már élőben, ez egy óriási dolog, hogy gondoltam, hogy 6 perc múlva kifulladna mindenki. Ezt nem lehet, ez egy másfél órás óriási hajtás szerintem, de először egy állóképesség kell mindenki. Na azért várj, ne vegyük el a igen? kenyerét Ilcsinek, szóval ide
tényleg csak az jött, aki már jó állapotban van, vagy teljesen kezdők is? Teljesen kezdők is bejöhetnek az órára. Tehát mindig van külön. Így van. A kezdő órára, tehát a haladó órát nem fogja tudni lekövetni. Pont ezért nyilván nem lesz sikerélménye. Tehát az alapórát azt bárki kipróbálhatja. Minden órán van egyébként bent olyan résztvevő, aki életében először jön el step aerobik órára, és többnyire azokból tartósan ott is maradnak az órákon vendégként. Tehát haza tud menni, tud járni. Így van. Tehát jól érzi magát, egy hatalmas buli hangulatú órát szoktunk csapni. Így van, és most már ezt megszoktuk azért azzal is egy picikét még fűszerezni, hogy egy kis fénytechnikát szoktunk még bevinni az órákra, ahol nyilván ő is egy kicsit diszkósabb hangulatban érezheti magát, és ezáltal sokkal inkább motiváltabbá tudjuk tenni a vendégeket. Igen, valamelyik óra mondjuk egészen mondjuk késő, este 7-8-kor kezdődik, és akkor már kint is másabb a hangulat, a fények felgyúlnak, piros-kék-zöld lámpák vannak, és egészen más íze van az órának, mint egy sima nappali órában. És ez hogy hat az aerobikozó hölgyekre? Hát én azt tapasztalom, hogy nyilván az első időszakban csináltunk egy 1 órás órát, tehát egy 60 perces óra volt. Na már most ott tartunk, hogy valaki a 3 órát végig fogja tolni. Tehát a 3 órát, tehát egyszerűen olyan extázisban vannak ettől az óratípustól. Ez bírni is és kell 3 óra, nem akarom degradálni, de ugrálni 3 órán keresztül. Így van. Tehát nagyon-nagyon jó. Lélekben sokat ad, az világos. Fiziológiailag ez egy kardioedzés? Hát ez egy nagyon-nagyon intenzív kardioedzés. Zsírégető és állóképességfejlesztő. Mindháromra szükség van. Hát azt mondom, hogy ez olyan trendi dolog. Nekem pláne. Úgyhogy várunk mindenkit szeretettel, minden érdeklődőt, esetleg ti is kipróbálhatjátok. István igaz megígérte, hogy már beáll majd a következő. És akkor te leszel a DJ? Igen, majd megcserélünk, vagy valami. Milyen nótákat dobsz azért akkor nekik? Azt mondtad, hogy nem a klasszikus diszkóritmusú slágerek? Igazából olyan persze dolog, most mindjárt látod egy bejátszást, de igen, olyan dolog, amelyek nem annyira sok ének és vokál rész van benne, hanem mondjuk egy ilyen katonás menetelős és mindenfajta effektek vannak benne, amire jobban lehet érezni a tempót, mert van egy ritmusa, és azt így még jobban belül kell súlykolni ezt a tempót az emberekbe. És mi az, amit egyébként csináltok? Mert tudom, annak idején a Kengurúval ment ez, nagyon szép sikereitek voltak, ugye az a kis lépcsős, fellépős történet. Igen. Nagyon ügyesek voltatok, és így kell ezt elképzelni, ha valaki még... Így van, tehát az alapórán nyilván ott fellelépegetések vannak, tehát ott nem figurázzuk túl, nem bonyolítjuk túl a koreográfiát. A haladó órán ott már egy olyan szintű koreográfia van, amit mi annó versenykoreográfiaként használtunk, illetve azt betanultuk. Na most ebben a koreográfia építésben azért van egy betanítási fázis, tehát az óra az arról szól, hogy szépen kihasználva az időt, egy 60 percet arra veszünk igénybe, hogy betanítjuk lépésről lépésre. Tehát nem úgy kezdjük a koreográfiát, egyből mindenki forogni fog, hanem az alaplépésektől kezdődően bonyolítom túl, és azt gondolom, hogy ha jól fel van építve a koreográfia, akkor azt le tudja szépen követni adott esetben bármelyik vendég. Tehát abszolút sikerélmény. Sikerélmény, tehát így van. Jó, és aki bővebbet szeretne látni, tudni, tapasztalni, december 11-én keressen benneteket. Várunk mindenkit szeretettel. Sőt, ahogy olvasom, létszám, korlátozás, előzetes regisztráció nyilván a helyszűke miatt, szóval így van. Érdemes korán ébredni. Sok sikert, és mit látunk most akkor konkrétan egy pici részletben? Egy olyan órarészletet, amelyet a legutóbbi nagyobb rendezvényünkön vettünk föl, ez tükrözi méltán azt, hogy milyen is az óra hangulata teljes mértékben. Nézzük. Köszönjük szépen! Nem lehetsz velem már, hazudj még kérlek, játsz ma velem. Hazudj, hogy vár a nagy szerelem, miért keresem, miért elátkoz az ég. Csak egy percet kérek én még, hazudj, hogy vársz rám nyári napon. Tőled még ezt is elfogadom, miért szeretem
lényeg, én mindig veled legyek. Tudod, sokszor kerestelek éjjel-nappal, szerencsét kaptam egy nagy kalappal, de megvakít minden és nem látok tisztán. Lehajtott fejjel sétálok az utcán, érzem, hogy egyszer még újra látlak. Bízom, hogy én megtalállak. Üres a világ, keresem az arcot, szájszeget remény, nem veszíthet harcot. Nem elég egy szó, nem elég egy élet, hogyan mondjam el, amit veled én érzek. Csak téged kérlek a sorstól, mert nekem is jár még egy csepp a jóból. Úgy, ahogyan ő már senki sem csókol. Csak téged kérlek az égtől, míg tagad az íz, de a szívem szédül. Még te, akit vártam réges régtől. A lemezjátszóknál DJ Szatmári. Hogyha valamilyen módon hozzám férhetne, tőlem akármikor kérhetne, hogyha menne könyörögnék, kérlek ne megy sehova, mert én itt vagyok. Te vagy az, akit én akarok. Jancsivel minden szebb lesz, nekem már csak te kellene. Úgy forrad vérem, még hozzád sem kell érnem. Elvesztem az eszem, nem lehet póráz a lelkem, még jóba a testem, nem köti senki sem. Miattam úgy forrad vérem, az ösztön vagy is végem. Mellettem van a helyen, egy angyal száll fenn az égen. Ha megkérem, majd szívem megsúgja, hogy mi a neved. A vesztenőt érzem, nincs kegyelem, nekem ott a helyem, ahol a szerelem veled édes az élet, sészre veszem, újabb vágyott a két szemeden. Szívembe az éjjel, te továbbra késel, szép ne vidd meg onnan, soha már nem vészel. A tűzzel játszom, érzem, hozzád hagyott vérem, és veled el kell hívnem. A lemezjátszóknál DJ Szatmári.